az eredményhirdetés, azért egy nagy tapsot megérdemelnek a táncosok, igaz? Szuper jó produkciók voltak. Kezdjük is az első kategóriánkkal, stilizált gyermekduó trió. Gimnasztikus látványtánc díszlet nélkül felnőtt szóló kategóriánkban a második helyen végzett a megállíthatatlan Szabó Alexandra, Ceglédi Református Iskola tornakora. És az első helyen Friends Széltás Stúdió, Szabó Evelyn. Nagyon szépen köszönjük! Klasszikus mazsolettpompommal gyermek szóló kategóriánkban ezüst minősítés szerzeti Jászmin, Szilvitán Stúdió, Jakos Jászmin! Köszönjük szépen! Klasszikus mazsolettpompommal generációs csoport kategóriánkban aranyminősítést szerzett az I Dance Love Marbella, Szilvitán Stúdió. Nagyon szépen köszönjük! Klasszikus mazsolettbottal gyermek szóló kategóriánkban negyedik helyen végzett a Lendület, Vénusz mazsolett csoport, Illés Linda. A dobogó harmadik helyén The Magic of Reputation, Vénusz mazsolett csoport, Cigány Tia. Második helyen Lush Life, Prim Valentina Barbara, Baranya Mazsolett Sport Egyesület. És az első helyen Rózidel, Szilvitán Stúdió, Nagyon Marica Róza. Nagyon szépen köszönjük! Nagyon szépen köszönjük, és ugye senki nem megy végel, mert lesznek külön díjaink is. De még a külön díjak előtt egy nagy tapsot kérnék a táncosainknak. Megérdemeltem. És egy nagy tapsot kérnék a szülőknek. Megérdemeltem. És még egy hatalmas tapsot kérnék a tánctanároknak, felkészítőknek. És meg is kérném őket, hogy és jöjjenek a külön díjaink. Első külön díjunk. Hip Hop Mix gyermek szóló Unique Fire Cool Dance School, Kutasi Zsófia. Come Back Home balansztánciskola, Orosz Évi. Rózidel, Szilvitán Stúdió, Nagy Marica Róza. Lush Life, Baranya Mazsolett Sport Egyesület, Primo Valentina Barbara. Latin Feeling, Szigeten Sport Egyesület. Sexy and I know it, Szigeten Sport Egyesület. Ready for it? Happiness TSN. Koszorús lányok, Elegance Group TSN. Shakira, Princess Sport Egyesület. Country Road, Harmony Dance TSN. És van még egy díjunk, ami a közönségdíj.
Formáció. Gyermek. Country Road. Harmony Dance TSE. Nagyon szépen köszönjük a sok fantasztikus produkciót, várunk benneteket a későbbi versenyen, a holnapin, jövő hetin és majd az Európa-bajnokságon. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok, a viszontlátásra, kezdjük egy csókolom!